Ja, ott van, jó van. Lehet, mesélek nektek egy jó mesét. Adom nekünk onnan a dalt. Nem kell ott. De kell, megcsinálom a Davidskét. De hogy hívják azt? Sziasztok gyerekek, elmegyek a Gyere babad. oda. Kínai! Ja! Szóval, Figyelj! Mondom szól! Tényleg is benne lesz. Látja néni, majd felrakja? Facebookra. Figyelj, már! Figyelj! Keresik valami ruháfogatot. Nézzétek meg, hogy a Jánoska kutat magának. Kukázik! Kukázik a János. Ne kukázik a János! Nem jön rá! Várjatok. Menj ma! Budapest nappal! Na figyeld, várj úgy! Fasz!